1945. november. A Nürnbergi igazságügyi palotában a történelem egyik legfontosabb pere zajlik. Az egész világ figyelő tekintete előtt a győztes szövetségesek megpróbálják megállítani a bosszúállás kezét, hogy az igazság nehezen járható, bizonytalan ösvényén maradjanak. A Nemzetközi Katonai Bíróság a harmadik birodalom 21 életben maradt vezetőjét béke elleni, háborús és emberiség elleni bűncselekményekkel vádolja. Az első számú vádlott Hermann Göring, aki egykor Hitler után a legnagyobb hatalmú náci volt. Mindig külön kezeltem Göring nem mindennapi intelligenciáját és az erkölcsi kérdésekkel szembeni közömbösségét. Egyszerűen nem hatottak rá. Göring és a többi vádlott elutasította a bíróságot, mint a győztesek igazságszolgáltatását. Az amerikai főügyész Robert Jackson elszánta magát, hogy elítélteti őket a bűneikért. Az egyik bíró azt jósolta, hogy Göring kihallgatása életre halálra vívott párbaj lesz a civilizáció valamennyi értékének képviselője és minden gonoszság utolsó élő bajnoka között. Kinyílt az ajtó, és belépett Göring. Nem a kérdésekre válaszolt, hanem szónokolt. Én személy szerint minden tőlem telhetőt elkövettem, hogy kiharcoljam a Führernek az őt megillető birodalmi kancellári posztot. Tehát a megszerzett hatalom megtartása érdekében ön szükségesnek tartotta az összes ellenzéki párt kiiktatását. Megfelel a valóságnak? Szükségesnek ítéltem, hogy ne adjunk teret az ellenzéknek, igen. Azt is szükségesnek ítélte, hogy minden egyéni tiltakozást elhallgattasson? A Nürnbergi per. Hermann Göring pere. Álljanak fel! A bíróság bevonul! 1945. november 21-én a Nürnbergi igazságügyi palota tárgyalóterme zsúfolásig megtelt, amikor az amerikai főügyész Robert Jackson megnyitotta a náci vádlottak perét. Jackson a pert élete legfontosabb eseményeként tartotta számon. Hetekig dolgozott a beszédén. Senki sem juthatott hozzá előre a szöveghez, amit mondani készült. A fülkékben ülő tolmácsok is csak a helyszínen kapták kézhez. Úgy kellett fordítaniuk, ahogyan elmondta, már pedig olyan volt, mintha Shakespeare kelt volna életre, és ő beszélne. Az a tény, hogy a négy nagy nemzet a győzelmi mámorban és az elszenvedett sérelmek után megállítja a bosszúállás kezét, és önkéntesen adja fogoly ellenségeit az igazságszolgáltatás kezére. Egyike a legjelentősebb cselekedeteknek, amelyekkel a hatalom valaha is adózott a józanésznek. Jackson beszéde órákig tartott. Érezhető hatást gyakorolt a teremben összegyűlt több száz emberre. A törvényszék létrejötte, mégsem elvont megfontolások gyümölcse. A szónoki képességeinek azonnali és óriási hatása volt. A vádlottak hátrahőköltek a páholyaikban. A nap végén teljesen letörve vonultak vissza az étkezőbe és a celláikba. Ez volt az első valódi tapasztalatuk arról, hogy milyen is Jackson a tárgyalóteremben. Ekkor már másképpen látták, hogy mivel állnak szemben.
A hátam is borsózott attól, írta az egyik amerikai tudósító, ahogyan Jackson a szavak erejére támaszkodva felépítette a náci barbarizmus elleni mesteri vádat. Ma a történelem egyik legnagyobb vádbeszédét hallottuk. A drámai nyitány után az amerikai főügyész előterjesztette az ügyet a sok ezer dokumentum alapján, amelyet az igazságügyi palota iratkezelő részlege felhalmozott. A több kötetre rúgó terhelő bizonyítékból az ügyészek a leghátborzongatóbb példákat emelték ki, hogy bizonyítsák a náci összeesküvést és a vádlottak által elkövetett bűnöket. Bár a bizonyítékok egyértelműek voltak, Jackson hamar rájött, hogy a teljes irattömeg felolvasása jelentősen lelassítaná az eljárást. Jackson is végigülte az egészet. A bíróság előírta az iratok ismertetésének módját, mielőtt azokat bizonyítékként elfogadta. A tolmácsolás rendszere miatti késedelem is a tehetetlenség érzésével töltötte el. Nem ő javasolta elsőként, de gyorsan beleegyezett, hogy másféle bizonyítékok, főleg filmfelvételek is bemutatásra kerüljenek. Egyrészt a hatás, másrészt a folyamat felgyorsítása érdekében. As a way of dramatizing and pumping up the proceedings a little bit. A tárgyalóteremben lejátszották a Náci terv című 4 órás filmet. Ez a hatalmuk teljében mutatta be az agresszív háborút viselő vádlottakat. Az elkobzott német propaganda anyaggal azt akarták bizonyítani, hogy a nácik a szerződések rendszeres áthágásával újra felfegyverezték Németországot, és azzal a bűnös szándékkal támadták meg szomszédaikat, hogy leigázzák és kifosszák őket. Amikor a teremben ismét világos lett, Göring teljesen lázba jött. Azt kiáltozta, hogy a lelkesítő film hatására most már nyilván Jackson főügyész is beszeretne lépni a Nemzeti Szocialista Pártba. A cellájában Göring még merészebben beszélt. Sok fáradtságtól megkímélhettem volna az ügyészséget. Nem kell filmekkel és iratok felolvasásával bizonygatniuk, hogy háborús szándékkal újra felfegyverkeztünk. Hát persze, hogy felfegyverkeztünk. Hogyne, állig felfegyvereztem Németországot, csak azt bánom, hogy nem mentem még tovább. Hát persze, hogy a szerződéseiket semmivel sem tartom többre a WC papírnál. Hát persze, hogy nagyjá akartuk tenni Németországot. Ha megy békés úton, akkor nagyszerű. Ha nem, hát úgy is jó. A hatalma fénykorából származó felvételek hatására úgy tűnt, Göring, mintha örömét lelni a tárgyalásban. Az 1930-as évek derekán Göring állam lett az államban. Adolf Hitlernek a 4 éves tervért felelős megbizottjaként elég széles jogkörrel rendelkezett a harmadik birodalom újrafegyverkezésének elindításához. Hermann Göring war beim großen Teil der Bevölkerung beliebt. Hermann Göring nagy népszerűségnek örvendett. A népszerűsége persze más volt, mint Hitleré, aki szinte bálvánnyá vált. De az emberek kedvelték a kövér, kitüntetésekkel teli figurát. Azt hiszem, hogy az azonosulás volt a kulcs. Hitlerrel senki nem tudott azonosulni, mert ez képtelenség volt. Mersze sem volt hozzá az embereknek. Hitler azt nyilatkozta hőtársáról, hogy ő a legjobb embere, akiben van elszántság, aki tudja, hogy mit kell tenni, és azt véghez is viszi. A náci légierő főparancsnokaként Göring Berlinben egy tekintélyes minisztériumi épülettel szilárdította meg a hatalmát. Innen igazgatta Németország újrafegyverkezését, tekintet nélkül arra, hogy a gazdaság elviseli-e a terhelést. Azt mondta, nem engedhetik meg maguknak, hogy a költségeket számolgassák, mert a győzelem után a gazdaság is újra talpra áll majd.
német hadigépezetnek gyorsan fel kellett készülnie. 1937. november 5-én a katonai vezetőkkel tartott titkos megbeszélésén Hitler kijelentette, hogy az erő alkalmazása hamarosan elkerülhetetlen lesz. Nyilvánvaló volt, hogy mindez háborúhoz vezet. Kétség sem fért hozzá. A háború ott lógott a levegőben. Repülőgépek szálltak a fejünk felett, az utcákon tűzérségi ütegeket vontattak, építették a laktanyákat, és katonák jártak mindenütt. Kétségtelen volt, hogy háború lesz. A harmadik birodalom terjeszkedésének új, jelentős forrásokat is biztosítania kellett, hiszen az ország felfegyverzése egyre nagyobb terhet rótt a gazdaságra. Berlin közeli birtokán Göring külföldi diplomatákkal járt vadászni. Közben biztosította őket arról, hogy a náci Németország szándékai teljesen békések. A vendégei készséggel hittek az ő mérsékeltnek vélt álláspontjában. Míg Hitler háborút akart, Göring a német hatalmi politika kényszerítő erejét részesítette előnyben. ...1938 márciusában viszont, mintha a Führer habozott volna, és Göring volt az, aki cselekedett. Leplezetlen fenyegetésekkel kikényszerítette az osztrák kormány lemondását, majd rávette Hitlert, hogy adjon parancsot a hadseregnek a szomszéd állam megszállására. Néhány nappal később már mindkettőjüket lelkes tömegé jelezte Berlinben. Bár a Hitler külpolitikájára gyakorolt befolyása nem sokkal később megszűnt, Göring továbbra is a nemzeti szocialista mozgalom jelentős alakja maradt. Még Göring lányának, Eddának is Hitler lett a keresztapja. Néhány nappal később, 1938. november 9-én egész Németországban felgyújtották a zsinagógákat. Több mint 8000 zsidó üzletet dúltak fel, és legalább 91 zsidót öltek meg az őrjöngő bandák. Mindenfelől jöttek a tűzoltók. A zsinagóga lángokban állt. Láttam, hogy minden zsidóbolt kirakatát betörték, és sokan fosztogattak. Azt is láttam, hogy az SA legények néhány zsidót kergetnek és ütlegelnek. Borzalmas látvány volt, de nem volt annyi bátorságom, hogy közbelépjek. Hitler megbízásából Göring lett a zsidó kérdés megoldásának felelőse. Habozás nélkül lecsapott az áldozatokra. A biztosító társaságokat utasították, hogy ne fizessenek kártérítést. A zsidó közösségre 1 millió birodalmi márka értékű kollektív bírságot vetettek ki. Göring tulajdonképpen azt a kívánságát nyilvánította ki, hogy a további zsidó gyilkosságok kevesebb anyagi kárral járjanak. Göring volt a zsidó üldözés egyik fő felbújtója. Az ő hírhedté vált szavai szerint ő döntött el, hogy ki a zsidó. Amikor a német hadsereg 1939. szeptember 1-én lerohant a Lengyelországot, Göring szilárdan kiállt a Führer mellett. Hitler azzal jutalmazta a hűségét, hogy nyilvánosságra hozta az utódlásról szóló titkos egyességet. Ha bármi történne velem a harcmezőn, az első utódom, párttársam Göring legyen. A német légierőt még nem tartották harcra késznek. A Lengyelország elleni háborúban mégis elsőprő fölényben volt az ellenséggel szemben. Göring öntelten további győzelmeket ígért. A légierőnk ígéretesen helytált Lengyelországban, Angliában és Franciaországban be is teljesíti az ígéreteit. Más szavakkal ott is célba veszi, legyőzi és szétzúzza az ellenségeit. 1940 tavaszán a német hadsereg megszállta Dániát és Norvégiát, nem sokkal később Belgiumot és Hollandiát is. Franciaországot megadásra kényszerítették, így már csak Nagy-Britannia állt ellen a náci agressziónak. Hitler az egyedi Reichmarschall, a náci Németország marsallja címet adományozta Göringnek. Ez a létező legmagasabb katonai rang.
A Führer kedvenc építésze, Albert Speer elvállalta egy hivatalos irodaépület megtervezését, benne a világ legnagyobb lépcsősorával. Göring ígéretet tett, hogy az építkezéshez hadifoglyokat küld kényszermunkára. Bár nem támogatta Hitler tervét a Szovjetunió lerohanására, a megszállt területektől értékes forrásokat várt a hadigazdálkodás számára. Amikor 1941. júniusában megindult a Szovjetunió elleni hadjárat, már javában folyt az európai zsidóság módszeres megsemmisítése. 1941. július 31-én Göring aláírta a rendeletet, amely engedélyt adott a zsidó kérdés végső megoldását célzó átfogó terv végrehajtására. 6 hónappal később az úgynevezett végső megoldást érintő gyakorlati kérdéseket a berlini Wannsee-tónál álló villában tárgyalták meg. Nem bizonyítható, de nagyon valószínű, hogy Göring ismerte a népirtás részletesen kidolgozott tervét, mivel a helyettese részt vett a konferencián. Joseph Goebbels propagandaminiszter később fel is hívta Göring figyelmét a háború esetleges elvesztésének következményeire. Annyira belekeveredtünk, főleg a zsidó kérdésbe, hogy számunkra már nem lesz kiút. A Nürnbergi per során a holokauszttal kapcsolatban a teljes igazságra fény derült. Hitler és Goebbels úgy került el a felelősségre vonást, hogy öngyilkos lett. Jackson és munkatársai elsöprő erejű bizonyítékokkal igazolták az emberiség elleni bűncselekményekkel vádolt, életben maradt náci vezetők vétkességét. 1945. november 29-én a koncentrációs táborokban elkövetett iszonyú náci gaztetteket bemutató újabb filmet vetítettek le a tárgyalóteremben. Ez volt Bergen-Belsen. Képtelenség volt közömbösnek maradni, szinte el sem lehetett viselni. Szemben ültem azokkal az emberekkel. Az arcuk alulról kapott fényt, amíg a film pergett. A vádlottak sokféleképpen reagáltak. Néhányan, köztük Hermann Göring is, szándékosan másfelé néztek. Azt hiszem, még a fülhallgatóját is levette, hogy ne hallja a tolmácsolást. Mások lehajtották a fejüket. Egyes esetekben az volt a benyomásom, hogy a látottak valamennyire feldúlták őket. Néhány jelenetben borzalmas eseményeket mutattak be. Természetesen adódott a kérdés, vajon lehetséges-e, hogy a felső vezetés mindenről nem tudott. Hátrafordultam Göring, Dönitz és Hess felé, hogy megkérdezzem, tudtak-e a történtekről. Göring csak annyit mondott, hogy mindig mindent a legfelül lévők tudnak meg utoljára. A tanúk a népirtás részleteiről is beszámoltak. Göringnek a végső megoldást elrendelő utasítására Dieter Wislicheni SS-tiszt is részt vett a zsidók megsemmisítő táborokba szállításának szervezésében. Mi lett az ön által említett mintegy 450 ezer zsidó sorsa? Auschwitzba hozták őket, ahol a végső megoldás részesei lehettek. Úgy érti, hogy megölték őket? Igen, leszámítva azt a 25-30%-ot, akiket munkára vezényeltek. Göringet feldühítette, hogy egy honfitársa ellene tanúskodik. Azt kiáltozta, hogy rosszul lesz a lelküket az ellenségnek kiárusító németektől. Seine Reaktion auf A kihallgatott tanúkkal szembeni magatartása félreérthetetlen volt. Valósággal sistergett, és hitvány alakoknak nevezte őket. Volt tanú, akivel személyesen is beszélt, miután az vallomást tett. Göring zavarkeltő viselkedése a tárgyalóteremben új rendszabályok bevezetéséhez vezetett. A per kezdete óta a vádlottak csak az ebédszünetben beszélgethettek. Göring ezt az alkalmat arra használta fel, hogy a többieket egységes fellépésre biztatta. Végül elkülönítették.
Göring elvesztette a hallgatóságát, csalódott és dühös lett. március 13-án Hermann Göring lépett az emelvényre, hogy önmagát védje. Megesküdött, hogy minden cselekedetével Németország érdekeit szolgálta. A teremben mindenki lélegzett visszafojtva hallgatta öt napon át. Csak a magam nevében szólhatok, de én személy szerint mindent megtettem, ami a hatalmamban állt, hogy erősítsem és fejlesszem a nemzeti szocialista mozgalmat. Fáradhatatlanul dolgoztam azért, hogy hatalomra segítsem. Ez alatt teljes és abszolút hatalmat értek. Jackson nem nagyon aggódott a felhozott vádok bizonyítása miatt. Nem volt szüksége Hermann Göring vallomására. Rengeteg dokumentum állt a rendelkezésükre, amelyek közül sokat Göring írt alá. Jackson csak attól tartott, hogy Göring a kihallgatást szónoki lehetőségnek tekinti, és ismét felszítja Németországban a nácizmus iránti lelkesedést. Az amerikai főügyész tudta, hogy vissza kell ragadnia az irányítást. Az igazságügyi palota zsúfolásig megtelt, amikor március 18-án Robert Jackson megkezdte a kihallgatást. Az egyik bíró később azt írta erről, hogy a kihallgatás még 10 percesen folyt, de már látható volt, hogy Göring átvette a kezdeményezést Jackson bírótól. Nem egészen értem. Azt akartam megtudni, hogy mi kell egy olyan rendszer fenntartásához, amilyet önök állítottak fel Németországban. A koncentrációs táborokat tehát a hatalomra jutás után azonnal létrehozandó intézmények közé sorolta. Így volt? Azért állította fel őket, mert szükségesnek ítélte? Ugyanaz a bíró azt is megfigyelte, hogy Göring gyorsan átlátta a helyzetet, és ahogyan az önbizalma erősödött, egyre nyilvánvalóbbak lettek a képességei. Ön azt kérdezte tőlem, hogy szükségesnek tartottam-e a koncentrációs táborok azonnali felállítását az ellenállás megsemmisítéséhez. Ez így volt. Jackson csak kérdezett, Göring pedig látta, hogy mi a célja, ezért bőbeszédű lett, és kitért a kérdések elől. Hosszú magyarázatokkal válaszolt. Arról beszélt, hogy az Egyesült Államokban és Nagy-Britanniában is ugyanezt művelték, és a kettő között nincs különbség. De ha jól értem, mindez szükséges volt ahhoz, hogy megvédje. Igen, szükséges volt. Az akkori ellenfeleink miatt. Feltételezem, hogy az volt az egyetlen kormányzat, amely ön szerint a jelen körülmények között Németországban működőképes. Az akkor fennálló körülmények között véleményem szerint ez volt az egyetlen lehetőség. Azt is megmutatta, hogy képes Németországot rövid időn belül felemelni a nyomor, szegénység és munkanélküliség mélységeiből a viszonylagos fejlődés felé. A sajtó, ahogy a maga Jackson is, úgy tekintett az eseményre, mint valami bajnoki mérkőzésre. A kiütésre vártak, egy megsemmisítő csapásra, összeomlásra, egy vallomásra, vagy valami más drámai fordulatra. Ehelyett azt látták, hogy a nagy jogász egy erőteljes, elsöprő modorú tanúval viaskodik, és valahányszor a végső kérdések jelentősebb részletei kerültek szóba, eredménytelenül. Sok időt megtakaríthatnánk, ha egyszerűen csak válaszolna a kérdésemre. Valóban szükségesnek ítélte megtiltani a perújra felvételt azoknak a személyeknek az ügyében, akiket az ön szavaival védőőrizetbe vettek? Így volt vagy sem? Erre világos választ adtam, de szeretnék magyarázatot fűzni az elmondottakhoz. Jackson főügyész ekkor Lawrence főbíróhoz fordult. Hogy szólítsa fel Göringet, adjon egyenes választ Jackson kérdéseire. Az a gond, hogy a bíróság nem tarthatja kézben az eljárást, ha egy ilyen ügy vádlottja, akinek az egyik célja éppen a propaganda, lehetőséget kap a propagandája kifejtésére.
A következményekkel később szembe kell néznünk. Sajnos az történt, hogy Lord Lawrence, a bíróság elnöke úgy döntött, hogy szinte korlátlan válaszolási lehetőséget ad Göringnek. Feltehetően átérezte a helyzet történelmi súlyát. Egy újságíró szavai szerint Göring láthatóan élvezte, hogy megbabonázta a terem közönségét. A kihallgatások első napja Göring diadalával zárult. Iggadtan és habozás nélkül felelt a főügyész kérdéseire. A bíróság pedig lehetővé tette, hogy öncélú szónoklatait is elmondhassa. Ám a kihallgatás második és harmadik napján fokozatosan Jackson került fölénybe. Da waren so einige Hilfen vorgefahren mit Stapeln von Dokumenten. A segédei iratok tömegét mutatták be, szinte valamennyit Göring írta alá. A még mindig elég arrogáns náci vezér láthatóan egyre jobban összeroskadt, ahogyan apránként minden hamis ellenvetését megcáfolták. Jackson pontról pontra felsorolta Göring büntetteit, és valamennyit terhelő bizonyítékokkal támasztotta alá. A szócsata nagy fordulatot vett. Amikor Göringet az általa elkövetett egyes bűnökkel szembesítették, például a zsidók üldözésével, akkor összeomlott. Akkorra kimerült, mint tanú, mert a zsidó ügyben annyi mindent hoztunk fel ellene, hogy nem tudott mit mondani. Ön Hermann Göring kiadott egy rendeletet, amelyben 1 milliárd márkás bírságot szab ki jóvátételként a zsidó közösségre. Már kifejtettem, hogy abban az időszakban minden rendeletet én írtam alá, és a felelősséget is vállalom értük. Ugye ön volt az is, aki a zsidó kérdés végső megoldásának előkészítésére szóló utasítást kiadta. Ön írta alá azt a dokumentumot, vagy sem? Így igaz. Göring ekkor már nem úgy lépett le az emelvényről, mint a következő Führer, amitől Jackson tartott. Úgy távozott, hogy a saját beismerése már el is ítélte őt, és ez volt Jackson elsődleges célja. Azt hiszem, hogy bármely józan gondolkodású, semleges megfigyelő megállapíthatta, hogy Göring számára nem sok jót hoznak a következő napok. A korabeli sajtó többet foglalkozott az első órával, mint az egész többnapos kihallgatással. Az egyik bíró észrevétele szerint Jackson elgyötörtnek és kimerültnek tűnt. A főügyész maga is annyira aggódott a teljesítménye miatt, hogy még a lemondását is fontolóra vette. A védelem 2 hétig adta előérveit. Az egyik tudósító azt hitt a Göringről, hogy nyugtalan volt, de bármi legyen is a sorsa, a történelem a világ egyik jelentős személyiségeként és Németország hőseként fog rá emlékezni. Göring remek hangulatban volt, és elvárta a tapsot az előadásért. A börtönblokkba visszatérve el is hencegett vele, hogy nem kis alakítást nyújtott. Hozzátette, hogy a legjobb jogász elmék álltak szemben vele, hátuk mögött az igazságszolgáltatás teljes gépezetével, ő pedig egyedül állta a sarat. A sajtóban sokszor megjelent, hogy Göring felülkerekedett az apámon. De szerintem az igazságot itt a bírósági ítélete döntötte el. Minden nehézség ellenére apám kiszedte Göringből a beismeréseket, amelyek alapján a bíróság elítélhette és kiszabhatta a büntetését. Egy másik vádlott megjegyezte, meglepő, hogy Göring milyen jól viseli a feszültséget. Hozzátette, hogy korábban lusta, becstelen, felelőtlen morfiumfüggőnek ismerte. Göring valóban olyan látványos jeleit mutatta a hanyatlásnak a háború alatt, hogy többeket is meglepett a kiállása a Nürnbergi per során. Ezen az amatőr felvételen a légierő parancsnoka egy német repülőteret látogat meg.
Göring ekkor már nem hitt a győzelemben, és gyűlölte a háborút, amely csak megnehezítette az életét. Letörtsége már a kívülállók számára is látható volt. Göring csak némán hallgatott, majd a beszélgetés közepén elhagyta a szobát. 10 perc múlva ragyogva, derűsen és lelkesen tért vissza. Valósággal átváltozott. Biztosak voltunk benne, hogy kábítószert használ. Göring 50. születésnapjára 1943. januárjában fogadást rendeztek. Ugyanekkor a szovjet csapatok német katonák 100 000-eit kerítették be Sztálingrádnál. Saját meggyőződése ellenére Göring azzal biztatta Hitlert, hogy a körülzárt csapatok utánpótlása légi úton biztosítható. Ezúttal is sikerült üres ígéretekkel bizakodást keltenie a Führerben. Amilyen gyakran csak lehetett, Göring visszavonult Karinhallba, Berlin melletti egyre fényűzőbb rezidenciájára, amelyet folyamatosan bővített és az Európa szerte rabolt műkincsekkel rendezett be. Csak itt volt képes megfeledkezni a rideg valóságról. Berlin légvédelmének parancsnoki központja egy hatalmas betonbunkerben kapott helyet. Itt ismerhető fel Göring hanyatlásának valódi oka, az a tény, hogy a légierő kudarcot vallott a szövetséges bombázókkal szemben. Göring egyre alaptalanabb, önhitt és tarthatatlan ígéretekkel próbálta csillapítani Hitlert. Goebbels azt írta a naplójában, hogy Göring tekintélye a Führer előtt helyrehozhatatlanul megingott és egyszerűen alkalmatlan a feladata ellátására. Göring a legközelebbi munkatársait is kirúgta, ha bírálni merték. Ha egy légi támadást hívásan ítéltek meg, akkor mintha megfeledkezett volna arról, hogy ő készítette a légvédelmi terveket. Göring hat alle Minuten angerufen und sich erkundigt für die Feindlage und die Beurteilung. Minden percben telefonált. Egy külön készüléken közvetlen vonala volt hozzánk. Ugyanolyan színűre festettem, amilyen az egyenruhája volt, elefántszürke, aranysávokkal és fehér csengővel. Amikor megszólalt, mindenki tudta, hogy hallgatnia kell, amíg az öreggel beszélek. Emlékszem az egyik esetre, amikor Göring azt mondta, hogy még a mosónője is jobban döntött volna a vezérkari tisztek nélkül. Elismerte, hogy ostobaság volt minden erőt Berlin körül összpontosítani. Amikor Göring megjelent a nyilvánosság előtt, az emberek megjegyzéseket tettek rá. Egyre több vicc született róla, de ő megtartotta a humorérzékét. Mindezek ellenére Göring még mindig népszerű volt. Bár ő volt a német légierő parancsnoka, kerülni kezdte Hitlert. Der Göring war im Grunde genommen auch schon fast eine Randfigur bei diesen Lagerbesprechungen. Göring erschien auch also nur sporadisch, also dort. A helyzetértékeléseken tulajdonképpen mellékszereplő volt. Göring olykor elképesztő módon jelent meg. Groteszk látvány volt, amikor a tél közepén beállított a fehér egyenruhájában és a combig érő májva színű bőrcsizmájában. Rendkívül komikus jelenség volt. Hitler viszont az utolsó pillanatig sem tudta rászánni magát, hogy megszabaduljon népszerű csatlósától. Attól tartott, hogy borzalmas hatással lenne a közhangulatra. Göring végül is még mindig az ő kijelölt utódja volt. Miközben egyre több német város borult lángokba, Göring húsvéti tojásokat keresett Edda nevű kislányával. Tanácsadói attól tartottak, hogy teljesen elment az esze. Da waren wir nach Berchtesgaden befohlen worden. Generalhofer Stumpf und ich. Stumpf vezérezredessel együtt Berchtesgaden berendeltek. Stumpf a légvédelem állapotáról tett jelentést. Szinte sajnáltam Göringet. Egy füzet volt nála, abba jegyzetelt.
Olyan volt, mint egy kisdiák a korrepetáláson. Egészen megszántam. Nyilvánvalóan küzdött, hogy lépést tartson az eseményekkel, de már késő volt. Göring egyértelműen abban bízott, hogy sikerül külön békeegyezményt kötnie a nyugati szövetségesekkel. április 23. Csehországból táviratozott Hitlernek a berlini bunkerbe. Er hat das dann so gefasst in dem Telegramm. Hitler wäre ja nun nicht mehr voll funktionsfähig, um das Reich zu führen. A táviratban lényegében az állt, hogy mivel Hitler nem volt képes ellátni a feladatát, mint a birodalom vezetője, este 10 órától ő veszi át a hatalmat, ha csak Hitler másképp nem rendelkezik. Hitlert felbőszítette ez az arcátlanság, és a rá jellemző végletes módon válaszolt. Parancsba adta, hogy Göringet valamennyi rangjától fosszák meg. Hitler megparancsolta, hogy az ő halála esetén Göringet a feleségével és a lányával együtt végezzék ki. A foglyok biztonsága érdekében az őrök Ausztriába egy világtól elzárt kastélyba szállították át őket. Itt töltötte Hermann Göring a harmadik birodalom utolsó napjait. Amikor Göring az amerikai csapatok kezére került, arra számított, hogy a szövetségesek tárgyalófélként fogják elfogadni. Csak akkor fogta fel, hogy a fő vádlott lesz a győztesek által rendezett perben, amikor őrizetbe vették. Emlékezetes megjegyzése szerint 12 évig legalább jól élt. Miután Göring és Jackson főügyész párbaja véget ért, a többi náci vádlott is felszólalhatott a nürnbergi tárgyalóteremben a saját védelmében. A legtöbben arra hivatkoztak, hogy csak parancsot teljesítettek, kevesen ismerték be, hogy bűnt követtek el. Végül 1946. július 25-én Robert Jackson elmondta a rég várt záró beszédét. Tisztelt elnök úr, tisztelt bíróság! Összefoglalásként lehetetlen többet tenni, mint néhány vonással felvázolni ennek a pernek a tébolyult és búskomor tanulságát, amely a 20. század szégyenének és romlottságának történelmi feljegyzéseként él majd tovább. Ez az a háttér, amely előtt ezek a vádlottak most arra kérik a bíróságot, hogy nyilvánítsa őket ártatlannak a bűnök és a gonosz tettek hosszú sorának kitervelésében, végrehajtásában, és az elkövetésükre szült összeesküvésben. Úgy állnak szemben a bíróság birtokában lévő iratokkal, ahogyan a vérben úszó Gloucester állt a meggyilkolt király holtteste mellett. Úgy könyörgött az özvegyhez, ahogyan ők önökhöz. Tegyük, nem öltem meg. A királyné pedig így felelt, tedd hát, hogy éljenek, de ők halottak. Ha önök azt mondanák, hogy ezek az emberek nem bűnösök, akkor ugyanúgy azt is elmondhatnánk, hogy nem volt háború, nincsenek halottak, és nem történt meg a bűn. Szeptember 2-án a tárgyalóteremben töltött 216 nap után a Nemzetközi Bíróság visszavonult, hogy határozzon a vádlottak sorsáról. Hermann Göring rezignáltan kijelentette, hogy ha a németek tudomására jut mindaz, amire a tárgyaláson fény derült, akkor nem kell attól tartani, hogy Hitlerről dicsőítő legendák fognak születni. A világ azonban igazságot akar. A Nürnbergi bíróság nagytermében a történelem egyik legnagyobb pere a sorsdöntő befejezéshez közeledik. A minden részletre kiterjedő biztonsági előírások szerint csak a hivatalos járművek juthatnak át a szigorúan őrzött úttorlaszokon. A legfelsőbb bíróság jogásza, Jackson, amerikai főügyész is megérkezik. A védők rosszul leplezett aggodalommal várják a vádlottak jogait aprólékos gonddal figyelembe vevő tárgyalást lezáró ítéletet. A bíróság minden egyes ülése után szó szerint több tonna iratot kellett elszállítani.
Az emberiség 5 kegyetlen és vérgőzös évig várt a büntetésnek erre a pillanatára. A bíróság 4 héten át vitázott a vádlottak bűnös vagy ártatlan voltáról. Hermann Göring ügyében a 8 bíró gyorsan egyetértésre jutott. Agresszív háborút készített elő, háborús bűncselekményekre adott parancsot, része volt az emberiség elleni bűnökben és a népirtásban is. Az ítélethirdetést 1946. október 1-jére tűzték ki. A vádlottak utoljára sétáltak át a börtönből a bíróságra. A felvonó egyenesen a tárgyalóterembe vitte őket. A vádlottak egyesével léptek be az ajtón és előre álltak. Hermann Göring volt az első. A tárgyalóterem ugyanúgy megtelt, mint az első napon. A hallgatóság mohón várta az ítélethirdetést. Minden szem Hermann Göringre szegeződött. Göring nem tudott válaszolni Lord Lawrence-nek. Azt mondta, hogy valami baj van a fejhallgatójával. Zavart szünet állt be, amíg elvették tőle a készüléket, szereztek egy másikat, és azt átadták neki. Akkor Göring felállt, Lord Lawrence pedig felolvasta az ítéletet. Göring vádlott. A bíróság kötél általi halálra ítéli. Kötél általi halál. Hermann Wilhelm Göring vádlott. Azon vádak alapján, amelyekben bűnösnek találta, a Nemzetközi Katonai Bíróság kötél általi halálra ítéli önt. Göringet és 10 társát halálra ítélték. 7 vádlott börtönbüntetést kapott, 3-at felmentettek. Az eljárást figyelemmel kísérve az embernek az az érzése támadt, hogy az elvesztett háború és az elkövetett bűnök minden terhét néhány ember vállára rakták. A Nürnbergi börtön síralomházában kezdetét vette a várakozás. Miután a szövetségesek felügyelő bizottsága jóváhagyta az ítéleteket, és valamennyi kegyelmi kérvényt visszautasította, a náci vezérek rádöbbentek, hogy fel kell készülniük a kivégzésre. Hermann Göring elfogadta volna a golyó általi halált, mert az megfelelt a rangjának. Megesküdött, hogy nem fogják felakasztani. Göring felesége és lánya engedélyt kapott egy utolsó látogatásra. Emmy Göring abban bízott, hogy a férjét nem akasztják fel, hanem egy szigetre száműzik, mint Napóleont. A kivégzéseket október 16-án éjfél utánra tűzték ki. 3 bitófát állítottak fel. A rabok elfogyasztották utolsó vacsorájukat. Mint minden este, a síralomház celláit kivilágították, és folyamatosan szemmel tartották. Este 10 óra 45 perckor, 2 órával Göring akasztása előtt az egyik őr észrevette, hogy a karját az arca elé kapva fuldokolni kezd. Göringnek sikerült hozzájutnia egy ampulla kálium-cianidhoz. A náci hadúr néhány percen belül meghalt. Feleségéhez szóló búcsú levelében azt írta, hogy a saját élete eldobása mellett döntött, hogy az ellenségei ne végezhessenek vele olyan borzalmas módon. A holttestét titokban Münchenbe szállították és elhamvasztották. A hamvait a helyi folyóba szórták.
Bár sokat bírálták, mint a győztesek bosszúját, a Nürnbergi per az igazságszolgáltatás új formáját teremtette meg, melyet azóta az ENSZ és az Emberi Jogok Európai Bírósága is elfogadott. Robert Jackson és a bíróság tevékenységének korabeli megítélése még vegyes volt. Ám idővel a Nürnbergi per a történelem mérföldkövévé vált. Azt hiszem, hogy a Nemzetközi Katonai Bíróság legnagyobb eredménye a háború nemzetközi bűncselekménnyé nyilvánítása volt. A háború, az agresszív háború állal nürnbergi vádlottakra bizonyított valamennyi más bűncselekmény hátterében. Maga Jackson nem áltatta magát azzal, hogy Nürnberg a jogi eljárás fenyegetésével visszatartja a jövő vezetőit a háborútól. Mindamellett van rá remény. Ha tömegesen követnek el egy erőszakos cselekményt, akkor mindig lesz egy kisebb csoport, akit felelőssé lehet tenni. Még ez is jobb, mintha semmit sem tennénk. Hiszek abban, hogy a nürnbergi perek nem csupán a bosszú és az azonnali kivégzések elutasítását, de a tétlen közömbösség elutasítását is képviselik. Nürnberg fontos precedenst teremtett. Ha a bosszúállás kezét megállítják, akkor az igazság diadalmaskodhat a gonosz felett. Narrátor Koroknai Géza, munkatársak Horváth P. Tamás, Férentáj Bernadett, Horváth Zoltán, Végvári Ágnes, Derzsi Csilla, Bozi Barbara. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digital készítette.